Utunk egy francia kisvárosban kezdődött, Saint-Jean-Pied-de-Portban. Először az úgynevezett Pilgrim Office kellett felkutatnunk, hogy elkezdhessük a zarándoklatot. A Citadella mellett meg is találtuk a helyi irodát, és legjobb franciánkat bevetve kiváltottuk a zarándokútlevelünket. Így jegyeznénk meg, hogy nagyon kevés helyen beszélik az angolt, persze némi activity-vel minden megoldható, de spanyol-francia szakosok előnyben. A zarándokút hivatalos jelvényének számító fésüskagylót itt némi adomány ellenében be is szereztük. Adományt természetesen mindenhol illik adni. Az így megszerzett kagylónkat a hagyománynak megfelelően táskánkra felkötve viseltük az út során. Az útlevélre azért lesz szükség, mert ezt bemutatva vehetjük át a zarándokoknak fenntartott szállásokat, illetve ebben gyűjthetjük az igazoló pecséteket, amelyek szükségesek az oklevél átvételéhez a túra végén. Továbbá kaptunk még egy útmutatót, amely tartalmazza a szállásokat városokra lebontva, árakkal feltüntetve. A városok nevei mellett a kilométerek is szerepelnek, ami elég hasznos. Illetve egy minimalista domborzati térképet, hogy hol milyen szintkülönbségekre számíthatunk. És ha már térkép? Több útvonal is vezet Santiago de Compostelába. Igazából egész Európát behálózzák a hivatalos Szent Jakab zarándokutak. Mi talán a legnépszerűbb Camino Francés nevű útvonalat választottuk, amely ahány térkép, annyi távolság. De higgyétek el, a végén meg lesz az a 800 kilométer. Érdemes még tudni, hogy november 1-től Saint-Jean-Pied-de-Port és Roncesvalles között a hegyi szakasz le van zárva, mondván, hogy túl veszélyes. Úgyhogy kénytelenek voltunk a könnyített útvonalon kezdeni utunkat. Mint később megtudtuk, a rutinus gyalogosok magasról tettek rá, és az eredeti útvonalat választották. Nem biztatunk senkit, csak mondjuk. Mi viszont Valcardos felé vettük az irányt, és az út mentén kezdtük meg a kalandunkat. Habár az első napra kaptunk térképet, a többi napon sem kell majd kétségbe esnünk. Ugyanis lépten-nyomon jelzésekbe fogunk ütközni. Kagylók a földön, a falakon, útjelzőtáblákon és igazából mindenfelé, amerre a szem ellát. Az első meglepetés nem más, mint az időjárás szolgáltatta, ugyanis november 19-én 12 fok, verőfényes napsütés fogadott minket. Aminek következtében én kénytelen voltam a kabátomat a hátizsákomra aggatni. És hogy ez miért fontos? Mert a táskám már így is túl súlyos volt. A maximálisan ajánlott súly 10 kg, ami nyáron még kivitelezhető, de télen nem sok esélyt látunk rá. Személy szerint az én hátizsákom átlagosan 14 kg-ot nyomott, de ez attól is függ, hogy éppen mennyi ételt és italt viszünk magunkkal. Emlékeztek, hogy azért kellett az alternatív útvonalon jönnünk, mert a másik túl veszélyes. Ilyenkor felvetődik a kérdés, hogy mennyire biztonságos például ez? Vagy ez? Meg. Sajnos az út során előfordul még párszor, hogy az út mentén kell haladnunk. Ilyenkor mindig legyetek fokozottan óvatosak. Nehézségek nélkül megérkeztünk Valcarlosba, ami azt jelentette, hogy az aznapi táv felét már megtettük. Úgyhogy be is tértünk egy kis kávézóba pihenőt tartani, ahol rögzítettünk egy bejelentkezést,
Ami így visszagondolva elég vicces, hiszen mit tudhat bárki is leszűrni az El Caminorról 10 km után. Na hát ilyen lett. Itt vagyunk Valcardosban, átléptük a francia-spanyol határt, és ha minden igaz, akkor a mai távnak a felét már megtettük. Most beültünk ide egy kávézó, sörözőbe meginni egy jó kis lattét, hogy erőt kapjunk, mert ha minden igaz, most következik a nehezebb része a szakasznak, a fölfele menet, úgyhogy majd meglátjuk, hogy ez mennyire lesz egyszerű. Eddig azt mondhatjuk, hogy azért nem volt egy vészes. Te hogy érzed, Daniel? Abszolút, szerintem bírni fogjuk. Nyilván az első nap után azért nem lehetünk még annyira okosak, aztán majd kiderül, hogy milyen lesz. Azt tudni kell, hogy nem csak a nap legnehezebb része jön, hanem az egész túra legnehezebb része, ha jól tudom. Így van. Ha minden igaz, Most, hogy a téli szakaszt lezárták, pontosabban a nyári szakaszt lezárták így a téli idő miatt, ami igazából egy ilyen 10-12 fokos napsütéses idő, tehát ott panaszra abszolút nincs okunk. Viszont így nem tudjuk, hogy most mennyi a szintemelkedés, hogy a táv így mennyi lesz, majd megnézzük a nap végén, hogy mennyit teljesítettünk a térképprogram szerint. Ja. Miután sikerült kifújni magunkat, újra útra keltünk, és mivel viszonylag későn kezdtük a napot, ezért már nem is terveztünk több pihenőt a célállomás előtt.